9 éves vagyok, és Babér a nevem. Eddig festettem. A Pride-ra csináltam egy plakátot. Szerintem az, hogy minden embernek van helye a világban, és szerintem ezért jó tüntetni. Igen, szeretnék ott lenni, mert így kimutatom azt a jelet, hogy minden embernek van értéke a világban. Nem lehet az, hogy a gazdagabbat a szegény az gazdagítja, hanem mindenkinek van helye. Nincsen olyan, hogy valaki gazdagítja a másikat. A budapesti Pride-ra nagyon sok ember jön, és legtöbbször külföldi is jön. Szóval iszonyat zsúfolt a meg egyszer annyira sokan voltak, hogy nem bírtunk valamihez hozzáférni, hogy így egy barátunkhoz, vagy valakihez hozzáférni, annyian volt. A külföldi is, meg a magyar is. Mindenkinek van esélye arra, hogy így elmenjen erre a tüntetésre, és kijelentse azt, hogy tényleg mindenkinek van helye.